Az 1956-os forradalom kitörésének évfordulója alkalmából tartottak megemlékezést Tolnán a Hősök terén. Az eseményen a Tolnai Szent István Katolikus Gimnázium tanulói zenés műsorral és versekkel idézték fel az október végi eseményeket. Az előadást követően Horváth István Tolna megye egyes számú választókerületének országgyűlési képviselője mondott beszédet. Az 1956-os forradalom eszmeisége, tanulságai sokkal többet tesznek annál, mint jelenben idézik a múltat. Élő örökségként, cselekvésre hívó erőként mindannyiunkat tettekre hívnak, látatva a pillanatban rejtő lehetőségeket. Sokban hasonlít a mai nap a forradalom napjaira. Akárcsak 65 éve, ma is bátran és tiszta szívvel mondhatjuk ki mindazt, amit számunkra a haza, a nemzet jelent. 65 évvel ezelőtt, 1956. október 23-án a magyar emberekből kiáradt a szabadság iránti vágy, és felkeltek az elnyomás és a terror ellen. 11 évvel a második világháború lezárása után úgy gondolták az emberek, hogy szeretnék a sorsukat, a nemzet sorsát a saját kezükbe venni, és ne egy idegen nagyhatalom mondja meg azt, hogy a magyar emberek hogyan éljék az életüket, hogyan éljék a hitüket, és hogyan gyarapítsák az országot. A forradalmat sajnos leverték, hiszen az akkori Szovjetunió könyörtelenül legyalult a magyar szabadságharcot. Az egy sajnálatos dolog, hogy ebben voltak magyar szövetségesei is, hiszen az akkori baloldal AVH formájában asszisztált a nemzet szabadságvágyának a lefolytásában. Mert ő sem szól, mert nem is vádol, nézd, mint Krisztus a keresztfáról. Különös ez a karácsonyfa, ördög hozta, vagy angyal hozta. Ki köntösére kockát vetnek, nem tudják, mit is cselekesznek, csak orrontják, nyínak, gyanítják ennek az éjszakának a titkát. Mert ez nagyon furcsa karácsony, a magyar nép lóg most a fákon. És a világ beszél csodáról, papok papolnak bátorságról. Az áram férfi parentája megáldja a szentséges pápa. És minden rendű népek, rendek kérdik, hogy ez mi végre kellett. Miért nem pusztult ki, ahogy kérték? Miért nem várt a csendben a végét? Miért, hogy meghasadt az égbolt? Mert egy nép azt mondta, elég volt. Ami a forradalom után történt, az a megtorlás nagyon sokakat arra kényszerített, hogy elhagyják az országot, de nagyon sokan, legtöbben azért mégiscsak itt maradtak, itt maradtunk. Hiszen minden családban van olyan dédszülő, nagyszülő, szülő, akinek aki érintett volt ebben az 56-os forradalomban, és én is nagyszüleimen keresztül éltem meg annak a fájdalmait, amikor nem is volt erről szabad beszélni, hanem csak ilyen titkos suttogásként lehetett arról beszélni, hogy mi is történt 56-ban. A mostani fiataloknak a jelentős része már nem éli ezt meg, neki csak elmondások alapján, nem a szülők, illetve a nagyszülők megélés alapján van véleménye az 56-os időszakról. Elég, hallgatunk már eleget, van büszkeség és becsület még. Elég, mi jöhet még, nem kell áldás, nem fog az átok, nem fogunk többé hallani rátok, ütve rúgva, meghajolva, mindenünkben megrabolva. Horváth István szerint az 1956-os forradalom a 20. századi magyar történelem egyik legmeghatározóbb eseménye volt. Hiszen egyik oldalon elfojtott az akkori szabadság vágyat, de az emberekbe bekódolta azt, hogy csak időkérdés, hogy mikor fog eljönni a szabadság. És itt a 20. század vége felé, a 80-as évek végén valódi szabadság jött meg Magyarországra, de azért el kell mondani, hogy itt is van egy kettősség, hiszen van az országnak egy része, aki úgy gondolja, a magyar embereknek saját kezébe kell venni a sorsát, és van, akik úgy gondolják, hogy egy idegen hatalom ma közösen kell a magyaroknak az életét megszervezni. Én azt gondolom, hogy mindig akkor volt Magyarország sikeres, amikor mi magyarok saját magunk döntöttük el a sorsunkat, és nem amikor egy kiszolgáltatott módon egy idegen nagyhatalom befolyására tesszük azt. Tehát ma emlékezni kell ezekre a pillanatokba, tanulni kell ezekből, és erőt meríteni arra vonatkozóan, hogy jövőben magyarként, függetlenként, nemzetbe éljük az életünket.
A megemlékezés lezárásaként a város vezetői, a társadalmi szervek, illetve az intézmények képviselői koszorúzták meg a Hősök terén álló emlékművet.